No! Csokobó, gyere! Még jó, hogy lehet ilyen gyors utazásokkal élni. Végig kellett volna menni gyalog, hát itt... Így is már elkezdtem őszülni, de aztán... Már teljesen őszbe lennék. Pedig még nyár van. Bocs. Bocs. Ne utálj... Ne fogd a fejed! Azt hittétek, megúszszátok fa vicc nélkül. A mai estét. Hát nem! Ott kell behatolni. Itt kell behatolni. Csokobokó. Igen, jó felé megyünk. Slagy. Kettő gillet. Oké, most már leszállhatunk. Túl feltűnő a csokobón érkezni. De mit volt az egyik hunt, amit csináltunk? Vagy valami erre felé? Oh well, maybe egy picit megkésve érkeztünk. Quentin, are you all right? Egyedül maradt? No, but I am alive. Azt látom, főnök. Which is more than I can say for my comrades. Mindenki They followed meghalt. me without question all the way here. And they died. For nothing. Na ne csináld ezt már. Mindenki. Cica. This must be the guard dog. Quentin, I'll hold it off. You go. But Your comrades didn't die for nothing. They died for you. Don't let their sacrifice be in vain. I won't. Come Yo. on then. Szia, cica. Van You're gazdád? a guard dog. You're just a rabid beast that needs to be Tüzet put szereted? down. Úristen! Te jó szagú szent citrom! Bam! 54 000! Lehet, hogy kezd OP lenni a karakterünk. Nagyon fincsi. Jó, nem, hát én 30 valahanyas volt, nem? Én meg 40 valahanyas vagyok. Is it over? it is. He wept and begged for mercy. Jesus, kuncsú, nagyon szépen köszi a csírt. Köszi szépen. Just as I dreamed of doing all these years. Láttátok a ketchupot? All my plans. Ami Building a haven in Quentin Lost ruháján volt. freeing bearers from their Köszi a chains csírt. and recruiting them to my cause. It was all for this. But what is this? Szóval akkor megölte azt, aki az My ellensége faithful volt. comrades. All those lives lost. Mindenki So that I meghalt. might take another. Quentin. Master Quentin! Oh, thank Grieger you're safe. You're alive. And so are you. I'm so sorry. I tried to warn you about that thing. And I hate to say it, but there's more bad news. Na, mi It's történt? Lost Wing. It's been flooded. What? Ó. Mi történt a faluval? Szó szerint flooded, vagy enemivel flooded? Éterrel flooded. Aha, talán az még rosszabb.
Mert nem tudnak akkor visszaköltözni. Lost wing. My lost wing. And look who's here. They must have stolen in after we left, just before the flood struck. What if there are still people in there? Ne menj be, te hülye vagy! Don't be a fool. Ó, édes Istenem, de hát őt is megfertőzi az éter. Mi ránk azért nem hagy, mert mi vagyunk a icon of minden is. Na jó, bunyó! It's not going to last long in there. Come on, Torgal. We need to make this quick. Oké, gyorsnak kell lennünk, és kiméletlennek. Nagyon szép a damage, Torgál. Nagyon szép. Újabb enemi közeleng. Tam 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 tam. Édes Istenem! Hát ez a játék, ez egyre csodálatosabb. Oda kéne lejutnom, megyek. Ellenség. Na gyertek, gyertek. És még csak a tüzes perzselésemet előse tudtam venni, használni, mert még csak most töltődött fel. Új enemi, nagyon jó, gyertek. Jönnek hát. Gyertek ide. Tüzet mindenkinek. Gyújtsatok rá. Baby! Hát ez nagyon vad. I need to find Quentin. Quentin Tarantino, gyere vissza! Ó, a jó ég áldjon meg ezt a hülyét. Quentin! Quentin! Look at me! Thank the founder. He hasn't turned. Nem változott. Hát going to get you out of innen, here. vigyük ki innen gyorsan. Mamma mia. Jó, hát Lost Wingnek F. Egy kis idővel később. Welcome back to the land of the living. Is Lost Wing? Hát annak The annyi. flood has filled the valley. A völgybe elterült az éter. Then all is at an end. A strange way to achieve one's life's ambition. Quentin. No, Master Quentin. Every end is a new Save your beginning. strength. Why? Teljesen hitevesztett lett a fiú. All that I pali. strove for is gone. Only emptiness remains. I have nothing left to live for. What the heck are you on about? You've got us, ain't you? Don't try telling me you only freed us so you could get revenge. We're more than that to you, and we all know it. I thought you weren't coming back. But I prayed, and you did. There's got to be a reason for that, right? Can't we just go back to how it was? You know, you looking after us all. Your work ain't over yet, Master Quentin. Töltöttem gyorsan We élni, bocs. believed that you were the right man to lead us, and we still do. Your village may be lost, but it seems your people aren't, so long as you remain to guide them. But why? After what why would anyone follow me?
Because we're family, aren't we? Family? Yeah. Egy nagy And all our család. comrades who went with you, they felt the same. Lostwing weren't just a village. It was all of us. It was. And as long as we're still here, it is too. We can start again. Build a new Lost Wing. Right here in the Bales. Ennyi. Új falut lehet építeni, pontosan. A fresh start. Egy friss One life kezdet. ends, and another begins. Hát ezt mondtam Why én just is. a village? We could build towns. A nation, even. What's to stop us? Hát mondjuk egy kicsit That's the Master Quentin we know. kevesen vagytok egy teljes I am falu nobody's benépesítéséhez, de Quentin will suffice. After all, we are a family. jó. Van egy tippem, hogy ezzel befejezzük Quintennek a sztoriát is. Permit me to withdraw my request. I will no longer be needing your help in looking after my people. Oké, visszavonja hát a kérését, hogy a Hideaway-be jöjjenek az But emberei. you must be rewarded for your efforts on our behalf. Igen. You saved my life twice over. And more besides. A bottle or two of your finest red will suffice. Of course. Nothing but the best. Néhány And I üveg have a bor feeling that jól jön. this year's vintage will be the finest yet. If you don't mind waiting, that is. I look forward to it. Jó, hát jó üveg bort fogunk kapni majd a legfrissebb szüretből. For Great Justice 2, 1200 XP. És tőle is megkaptuk ezt Clive Chamberjébe. The Hangman Signboard. Nagyon jó. Oké, kezdjük összerakni itt a achievementeket, vagy hogy mondjam. Kiváló. Akkor ez is megvan. Ezt még most visszamehetnénk itt megnézni, de ehelyett nekem van egy sanda gyanúm, hogy amilyen tendenciát követ az, hogy most milyen mellékküldetéseket csinálunk, ha ide eljövünk, ugye itt van a kurtizán hölgyemény, szerintem neki is lesz egy küldetése még, és tőle is meg fogunk kapni egy ilyen, hát egy ilyen záró akkordot az ő sztoriának, úgyhogy jövök erre, és megyünk a hölgyhöz, akinek a neve nem jut eszembe. Ugye férfi társaim ilyenkor szokták azt a trükköt alkalmazni, hogy úgy hívják, hogy kicsim, vagy kedvesem, kis szívem, drágám, és a többi. Nem mindig szép dolog ezt a technikát alkalmazni, de ha muszáj, hát muszáj. Izabella amúgy, Izabella alakul a buli. Izabel, csókolom a kezedet, igen. Foglalt vagyok. Mit csinálj? My wards and I may soon be without a home. Micsoda? Mi történt? Kinakoltatják The High őket? Cardinal has descended from his lofty throne and taken up residence here in Northreach. The High Cardinal? Leader of the Council of Elders, second only to his Radiance at the head of the Imperial government. Not that any of those... Nem akarok beleszólni, de ő radianciálisa már halott. Szia, Bocma, jó pihenést, hello. Köszi. Köszi, hogy voltál. And what does he want with Northreach? He wants to transform it into a military stronghold. Aha, tehát át akarja ezt a helyet egy katonai bázissá alakítani. He's already secured the support of the various army remnants, with promises that they shall be afforded the respect they deserve in his empire. One built on the confiscated property of the people. He would rob the populace to pay for it. Believe me, I have used every means of persuasion to discourage him from this folly. But for whatever reason, he will not listen to me. What does Captain Philippe make of this? When the town was under attack, it was him the soldiers rallied around. Couldn't he use that influence again? How? By speaking out against one of the most powerful men in Sambrec. A man whose stated aim is to revive the empire for his comrades swore to serve.
and to improve the soldiers' lot within it. The captain can offer them a regular supply of gruel and an occasional trip to the Vale to help them forget the terrors they face each day. The Duke offers them a vision of strength and safety. Now, any attempt to incite mutiny would cost Philippe the support of his men. If it did not cost him his life. Akkor ezért nem tud segíteni. Around town, mutiny may yet be unavoidable. The people have little appetite for further deprivation. Least of all when it serves only to elevate others. And who could blame them? Clive. Igen. Would you appeal to the Duke on my behalf? For your services to Northreach? Szia, Anakron. You Hello, have the hello. respect of the soldiers, and they will take you to His Eminence if you ask them. And unlike Philippe, no bonds of loyalty prevent you from speaking your mind to the man. Okay. Well, will you try? Hogyne, persze. Hát én segítek, azért jöttem. Jó, csak ne beszélj ilyen kiesen, mert... Na. Nem. Mi újság, Anakron? Hello, hello. Tell me then, where will I find this Duke of Oriflamme? In the garrison? Hol találom a csávót? Igen, ott van. Mehet. Mehet. Mindjárt jövök, Isabel. Elintézem neked ezt a Duke of Oriflamme-ot. Ő itt a madame? Szó szerint így van. Let's hope I didn't make a strong impression. It's not only control of the garrison. Igen. We already have a leader in the Dame. In the Dame! Na, akkor azt mondja, hogy melyik vadbarom az, akit nyakon kell csapnom? Hawks. Igen. Mit szeretnél? Oh, sorry about that. You're the Dame's man, aren't you? You got some business with the captain? No, actually. With the Duke. I was hoping I might be able to speak with him. We're under orders not to let any civilians pass. Yeah. You should be all right. His Eminence has heard all about you and your heroics. Wait here. I'll go and ask. Oké, megkérdezi, hogy ő eminenciás, emberségességes rohadságossága akar-e velünk dumálni. És akar. Na! So, you are the sellsword who lent his aid to the garrison. The Empire owes you a debt. A számlászámomat mindjárt megírom neked, és akkor utalhatsz, haverom. And I shall see it repaid. But tell me, is it wealth that you seek or favor? Jó, legyen favor, na. I thought only to inquire about your plan to turn Northreach into a stronghold. Ah, I see. You are worried the expanded garrison will render your services redundant. Yet you needn't be. A proud fighting man like yourself shall always have a place here. Pride of place, in fact. For too long has the contribution of the noble soldier been under-reckoned. But no most én nem emiatt aggódok, more. amiatt, hogy mit akarsz itt csinálni, haver. The Holy Empire rebuilt, beginning right here in Northreach. Why here, Your Eminence? The town has been fortunate enough to escape largely unscathed from the recent troubles. Her defenses are sound, and her garrison well prepared. Which is more than can be said for Oriflamme or Twinside. The Empire wants for a capital, and I believe Northreach to be the perfect place. Ebből a helyből akar fővárost csinálni? With Caernarvon as her citadel. Once we have seen to the refortification of both the town and the castle, we need only build a wall around both to create a city that would be the envy of the twins. Plans are already underway for the construction. Soon enough, these thralls shall learn that they are no match for the might of Sanbreque. I fear you underestimate how dangerous these creatures are, Your Eminence. Should they return in force, you will need all the people of Northreach to come together in defense of the town. Something they may be loath to do if they've been deprived of their worldly goods. The people will do as their leaders command.
If Sandbreck is to be rebuilt, she will require a functioning government. One whose authority Nem is tudom, beyond Anakron, ma még question. nem találkoztunk That is Jill-nel. why this levy is necessary. So that any man who wishes to De jó a join the army kérdés. might do so and be fed, Ha majd visszajövünk a Hideaway-be, hogy itt a stream végén, és megnézzük, hogy mi újság Yet vele. there are those who persist in peddling the treasonous lie that I seek to steal from the people and drive them from their homes. I suspect they're afraid of losing what little they have left. Precisely. Hoppá, ki ez? Hello? The common folk have little and less, and you mean to deprive them of even that. You would sow the seeds of your new empire in your own salted earth. Sabine, we have discussed this. Yes, and I told you then how putting the empire before her citizens would lead only to revolt. Without an empire, there are no citizens. And in yours, there will be only beggars. Is that what Griga wills for her people? Do not take her name in vain, Sabine. I'll come back later. Addig a csaj agyonverheti a csávót. The citizens revolt. I wonder what the people really think of the Duke's plan. Oké, akkor körbe kell kérdezni az embereket, hogy mit gondolnak arról, hogy mi a... Mi a terve. A tervéről mit gondolnak az emberek. Kimegyünk a piacra, ami a város, vagy a fort előtt van, ahol ugye egy csomószor kellett vásárolnunk, meg ott van a checkpoint is. Szia, Asdelár, hello. És megkérdezzük a jó népet, hogy mit gondolnak arról, hogy itt nagy katonai központ lesz, illetve átalakítják az egész mindenségességességet. Na, Servus Chocobo Keeper. Hello. Mit gondolsz arról, hogy mi lesz itt? Don't get me started. You build a life for yourself Jó somewhere pianist, only for some hello. noble to turn up and tell you you've got to hand it all over to him. If he thinks his name and his chains give him the right to empty our purses, he's in for a rude awakening. We'll do whatever it takes to keep what's ours. Whatever it takes. Nyilván. Oké. Vélemény number one. Meghallgattuk a Chocobo Keeper-t, nem annyira kedveli azt, amit itt kialakulóban készül. Azt mondja, hogy második kereskedő, vagy helyi lakos, az in-hand. I've been hearing a lot of talk about a certain Duke. Nothing good, I'll wager. Going around acting like he owns the place. And with hardly a word to the dame. This is her town, not his. I take it you'd rather she was in charge. As far as I'm concerned, she still is. Az emberek szerint a dáma, Isabel, a helyi vezető igazából. Hát ide jött ez a Duke csávó, eljátsza itt a kiha én nem gyereke, és hát az emberek nem annyira kedvelik, teljesen érthető. Teljesen érthető. Ugye ami a városban történtek, igen, tehát hogy amik történtek, nem tudom, itt a városokban, azok onnan menekült el. Gondolom én. What is it you're after, sir? Just your opinion, actually. I wondered what you thought of the Duke of Oriflamme. Oh, him. Jó, senki nem kedveli. None of us traders do. Senki nem It's thanks to kedveli. nobles like him that we had to set up shop this side of the wall in the first place. Couldn't have the rabble getting any closer to the holy capital, could they? And now he's trying to drive us out completely, threatening to take everything we got from us if we don't clear off. If the dame said she wanted him run out of town, I'd be straight through that checkpoint, tar bucket in hand. Well, the people seem united enough. What about the soldiers? Beszéljünk a katonákokkal. Jó, tehát a kereskedők azt mondják, hogy hát ez egy csekkfej. Így a legfinomabb megfogalmazásban. Közben pedig a madam, aki valamit le is tesz az asztalra. Igen, hát... Na. Excuse me, do you have a moment? I wondered if you'd mind sharing your thoughts on the Duke of Oriflamme.
Well, he's made a lot of enemies coming in the way he did. I mean, look around us. You can see the state the realm's in. The traders might not like having the screws put on them, but if they volunteered a few more of their hard-earned gil before things got bad, maybe they wouldn't have to. I think the Duke's got a point when he says rebuilding the Empire's the best way of making sure we're all protected. And if that means people who don't know one end of a sword from another have to make way for those who do, well, that's just how it goes. Ő abban egyetért, hogy újra kell építeni az Empire-t, a birodalmat. Oké. Nem a katonánkkal, a városlakókkal kell beszélnünk, kicsit félrebeszéltem, de semmi baj, nézzétek el nekem, most már azért egy pár órája megy a stream. Itt van a itt is van katona is, nagyon jó. Akkor nem teljes hülyeséget mondtam. Én. You're the one who's talking to his eminence. Én. On the Dame's behalf, yes. Bizony. I was trying to persuade him not to take the people's goodwill for granted, but it seems my words fell on deaf ears. What do you think of his plans? Na. I'm a soldier, mate. He tells me what to do, not the other way round. Listen, I've got nothing but respect for the Dame. Katona. But I've got a family to look after. Azt teszi, amit mondanak neki. Lie. Not with the town or the Empire, but with my wife and children. If the Duke can get us some men and the equipment we need to fight off those blue-skinned bastards, I don't care how he does it. Jó. És akkor az utolsó kollega, akivel beszélnünk kell, ő itt lesz fönn. Soldier? I hear the Duke of Oriflamme plans to turn this town into some sort of fortress. Do you think that's a good idea? It's not for me to say. All I know is that unless the Emperor orders me otherwise, His Eminence's word is law. Look, no one likes all these taxes and tariffs, but empires don't come for free. Once Sandbreak is back on her feet, we'll all reap the benefits. Okay. Let's see what Philippe makes of all this. Philip az meg a katonai vezető itt, nem? Aki udvarolgat a Isabellának, próbálja bezavarni a macit a mellásba. Haló? Ottan van. Na, Filippe. Captain, Kapitán. do you have a moment? For you? Certainly. Clive, wasn't it? Yeah. Thank you for last time. Szívesen. How can I help you? I wanted to ask you about the Duke of Oriflamme. Szóval You az van. intend to go along with his plan? Mondd el, mit gondolsz? But to tell you the truth, I'm in two minds. It's my sworn duty as a captain of the Imperial Army to obey his orders. But I can't say I agree with him. Nem ért egyet vele. Philippe, beszélj I hát remember you őszintén. saying that you became a soldier to protect the people you loved. The Dame included. That's right. I Mondtam. did. Well, she doesn't agree with the Duke's orders either. She thinks they could tear Northreach apart. And she's probably right. Valószínűleg Thank igaza you, van, azt Clive. mondja. I know what I need to do now. Protecting the people I love is what matters. Doesn't matter how. Well, duty calls, so I better go. Thanks again. Nincs mit. Most már tudja, mit kell tennie. Remélem nyakon vágja egy karddal a csávót. Az egy vicces jelenet lenne. Jó. Megyünk vissza Isabellához, hogy kélyesen sugdolódzon a fülünkbe. Mi szörnyű teher, eme küldetés néha. Hello. Ah, Clive. How did you fare? Were you able to speak with the Duke? Beszéltem vele. Egy bunkó. Elmondjuk, hogy mi történt most. Ugye, hogy beszéltünk a izőben, meg beszéltünk egy csomó mindenkivel. Ez megtörtént. So Northreach is to be a fortress after all. Nem biztos. Még Filippe még valamit It will csinálhat. certainly help to hold back the thralls. There's no denying that.
Though I doubt it will come as much consolation to the townspeople whose worldly goods are confiscated to pay for it. They deserve to be heard, Clive. To have a say in this new empire the Duke means to build. Sadly, His Eminence values their obedience more than their opinions, and hopes to reassert the authority of the state. I fear he sees the people as mere pawns on his chessboard to be sacrificed for the greater good. Needless to say, they themselves are of a different opinion, and would rather their destinies were in your hands. The soldiers, meanwhile, are content to follow their orders. And not just because of the Duke's rank, but because of his vision. I thought as much. Had I sworn to protect Sanbreque, I dare say I too would want nothing more than to see it rise from the ashes. Thank you for trying. But the battle is lost. I don't know about that. Hoppá, mondtam. What happened to your uniform? I handed it in, along with my resignation. Told the lads I wished them well, but that I owe it to those I love to call it a day. Hoppá. But why? Miattad te lány. Because I realize what really matters to me. Not following some nobleman's orders for the sake of it, but protecting what I care about. Protecting Northreach. I honestly don't know when those monsters will return, but I'm certain they're not finished with us yet. And when they do come back, we need to be ready for them. We need to stand together, all of us. And with you to lead us, milady, I reckon we can do it. It was you who finally convinced me, Clive. There's no point following orders if they go against everything you believe. Nekem rám semmi közöm az egészhez. Magad döntöttél így. Standing together. That has always been Northreach's best hope. And one which still lies within our grasp. Amúgy talán még nem beszéltünk erről, de ezt az Isabellát egy ilyen kellemes karakternek álmodták meg a készítők. Anything for you, milady. Speaking of standing together, would you mind if I borrowed a few of the lads from the Vale to help keep watch around the town? I fear His Eminence has loftier tasks in mind for the guard. Not at all. Be my guest. Wouldn't be the first time. Hoppá! Szóval volt már a vendége. There may be hope for Northreach yet. Especially with men like you and Philippe to champion our cause. I, for my part, shall continue to work upon the Duke, in the stubborn belief that I might still tempt him into joining hands. But I suspect I shall have to call upon your aid again. Until then, Clive. Until then? Jó, hát érdekes itt a politikai helyzet, mint olyan. Lehet, hogy ez még nem a vége volt ennek a storyline-nak, sőt elég gyanús, mert nem kaptuk meg nem a bugyját, bocsánat, szóval nem a lámpest, nagyon kellemetlen, a cégért, azt. Jó, hát eltűnt innen a mellékküldetési szál. Oké, akkor vissza mehetünk a Hideaway-hez, és elmondhatjuk azt, hogy az északi részen kipucoltuk a mellékküldetéseket. Visszamegyünk a Hideaway-hez, és akkor talán így a stream végére, mert szerintem itt fogjuk abba hagyni. Még gyorsan szétnézünk, hogy Mizu. Hát mondjuk amúgy még ha gondoljátok zárásképpen, ha gyorsak vagyunk, megnézhetünk még egy vadászatot. Maybe. Amúgy van valami új is. Hopp, mondom én nektek. Egy B. The Man in Black. A Will Smith. Lehet egy pofont adni a Will Smithnek. Jézusom, nagyon jó ez a játék. Jó, a 2 SS-et hátra tartjuk még, és akkor levadásszuk itt a legvégén. Losing were taken, a Man in Blackot, és akkor megkeresem majd mindjárt gyorsan itt a vizébe, hogy hova kell mennünk a Man in Blackhoz. Vagy a Tommy Lee-nek kell leadni egy pofont, de ő jó fej volt, úgyhogy őt nem pofozzuk meg. The Man in Black azt mondja, hogy Lost Wingnél van, amúgy Sunbergben. Akkor gondolom a faluba kell menni. De mindjárt megkeresem.
Nézd meg, nem találom, vak vagyok. Akkor a lista tetejére. Angel of Death, az nem az. Nem, mi ez a die, nem. Soul Stingers, az megvan már. Breaker of the Ten of Clubs megvan. Ruin of the Pack, az is megvan. The Men in Black, azaz. Aha, látom hova kell mennünk. Jó, ezt megcsináljuk. Még mielőtt oda elmennénk, gyorsan megnézem, hogy itt mizu. A mellékküldetések a birodalomban, hogy állunk. Sunbreaknél úgy néz ki, hogy pipa. Rosaria pipa, és akkor 2 maradt a Dalmekian republikában. És akkor most kéne nekem egy súgás tőletek, hogy Zsild vajon hol találjuk? Gyengélkedőn van esetleg? Hello, sziasztok, Zsild keresem. Ma még nem találkoztunk, nem beszélgettünk. És nem veszi fel a telefont. Kezdek aggódni. A hálónkban? Hát ott nem volt. Nem volt ott, amikor bementünk megnézni a cuccokat. Lehet, hogy a könyvtárban van. Joshua, nem láttad az asszont valahol? Nem, mi? Veled is csak többen vagyunk. Tuti a könyvtárban van. Szia, kutyi! Vele beszélhetünk, mert leadjuk a infókat. Hát, ha szintet lépünk. Elmondjuk a történeteinket neki. Nem léptünk szintet. Igen. Na jó. Hova tűnt a jány? Haló? Lehet, hogy csajos napot tart, és elment shoppingolni. Kellett nekem adni neki egy hitelkártyát, hát komolyan. Keron, nem láttad? Várjatok, majd levelet kaptunk. Itt van Oscar de la Rosa. Azt mondja, hogy levelet kaptam live. Starting over. Aha. Quentin írt ugye egy üzenetet nekünk. De ez rém kellemetlen. Hol van a jány? Ugye megkaptuk ott a másik, itt van. A Hanged Man. Yes? Oké, alakul. Nem lehet, hogy itt kint a teraszon? Na jó. Hol van Zsill? Térkép nem mutat semmit ez a térkép, ez... Hát meghűlsz. Hagyján, de én is. Hol a jány? Ultimával pókerezik. Na azt kéne még csak. Erre von talán. Szerintem meg amúgy meg fixen tudjátok, hogy mi van, mert hogy nem az van, hogy... De nem, mert visszajöttünk ide. Nem, azt hittem, hogy máshol vár minket, tudjátok, hogy másik helyszínen van, és azért nincs itt. Ahova mennünk kell tovább. De nem, mert visszajöttünk ide, és ugye elvileg az van, hogy tovább kell mennünk majd a... a Ash területre, a hambak földjére. Mert ugye ahol partot értünk, az oda szerintem amúgy Viviennél lesz ott, ahol a megbeszéléses terem van. Nem lehet?
Lehet, hogy a questnél van. Igen, én is erre gondoltam, de a questünk az ugye... Hát elvileg Ottóval kell beszélnünk, de ugye az arról szól, hogy mielőtt elindulnánk a izéhez, az S-hez, tehát az is lehet, hogy lent vár a hajónál. Nem látom innen ott volna. Nem. Akkor Viviennél lesz fix info. Igen, Joshua meg itt van, ja. Vivian, nem láttad a barátnőmet valahol? Fú, ez nagyon kellemetlen kezd lenni. Chat. Most lehet, hogy van neki még külön szobája, és ott van, várjál csak. Erre lesz. Welcome home, Sid. Hello, Jill-t nem láttad? You look just like a princess. Igen, itt a tanárnéni van. Book of Songs. Lehet, hogy fönt, lehet, hogy lent. Lehet, hogy itt, lehet, hogy ott. Jó, lent. Itt de midet sem találom sehol. Tehát az is lehet, hogy middel vannak. De lehet, hogy tényleg middel elmentek shoppingolni. Ez amúgy simán lehetséges. Elnézünk erre fölfelé, lehet, hogy itt lesznek. Egy láda volt itt. Már megérte feljönni amúgy. Én nem akarok beszólni, de... Hol a... Jó francba van ez a két jány. Ezek tuti valami csajos bulit nyomnak. Na jó van, mindegy. Nem tudunk akkor Jill-lel beszélni és találkozni a rohadt életbe. Menjünk, vadásszuk le ezt a sötét embert. Irány Last Wing oda. Jó. Ez az záró akkordja. A Men in Black levadászása. Hölgyeim és uram, a Men in Black itt van. Úgyhogy oda vesszük az irányt abba az irányba. És adunk a pofájának. Meg kell nézni a telefont, tuti jön értesítés a vásárlásokról. Ez jó volt, ezt tetszett. Akkor azért csipogott ennyit az órám stream közben. Csak azt éreztem, hogy nem jó felé megyek, várjál! Olyan, egy emelete föntebb kell menni. Aha, és hol is kell fölmenni? Tehát, hogy... Itt a lépcső. Jó, megtaláltam. Storgár, szólj ehhez hozzá, de komolyan. Szóhoz se jutsz, mi? Anya elment shoppingolni. Beszarás. Jó, megtaláltam az utat. De mondjuk lehet, hogy nem. A gyerekek, úgy érzem magam, mint Ákos, ugye? Annak idején, itt keresem az utam. Közben jött egy értesítés az órámon megint. Nem kicsit, hanem nagyon gyanús. Gregor himnusza. Jaj! Nyugi. Igen. Hoppá, az mi az ott az? Jó, mindent elolvasunk. Erre kell szerintem jönni. Aha, aha. Szerintem megtaláltam az irányt. Megvan. Megvan jó. Na most vagyunk jó irányba. Ez nagyon, nagyon gonoszos. És kisüt a nap a végén. Oh. Jó. Kiértünk.
Elvileg erre, ha elmegyünk. Hello! Ő az ott. Szervusz, üdvözöllek a videójátékban, mutatkozz be a chatnek. Holy Triumpitor. Köszönjetek ti is, chat. Mehet. Bring out your bearers! Let me and my mortar purge them of their sin! Oh. I'm doing my mother's bidding. Hold still. Ajaj. Ajaj. Nyomja. Ow. Let's try. Ügyes a fiú. De nem tudok mozogni. Ő meg kapta. Ez most nem volt 50-es. Elrontottam a izémet. Semmit nem látok a hülye mortáros. Na jó. Ez a hülyeség volt a részemről. Na, akkor meg is van. Kapta? Ja, igen. Scarlightot és Meteorite-ot kaptunk. A lényeg, hogy right. Your work here is done. Így. Né. Torgál, gyere. Ügyes voltál. Jó kutyi. Oké, van még itt valami? Arra felfelé esetleg? Nem lehet arra menni. Jó! Kösz a GG-ket, köszi szépen. No, akkor vissza a Hideaway-be. És... szerintem itt zárjuk a mai napra a mókát. És hát haladtunk szépen. Haladtunk szépen, kitakarítottuk a mellékküldetésekkel a Hideaway és attól északra lévő területeken. Itt is csináltunk ezt-azt délre, ugye táborba, de még van 2 helyen küldetésünk. Ezzel fogjuk majd a következő alkalommal folytatni. Azt még gyorsan megteszem, hogy mentek egyet. Itt Overvrite, nagyon jó, 42. szinten vagyunk, és szerintem elég epikusak is vagyunk. Hát kiváló volt ez a mai, még akkor is, ha nem haladtunk a fősztorival, hanem mindenféle mellékküldetéssel ütöttük el az időt. Addig nem lehet vége, amíg nem találod Jill-t, mármint a mai adásnak. Hát Jill szerintem amúgy a következő főküldetésünk helyszínén van már ott a hajón, vagy valami hasonló, ha tippelnem kéne, és azért nem találtuk. Úgyhogy ja.
így. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok itt a Final Fantasy 16 13. streamjén, 13. epizódján. Köszi szépen, hogy itt voltatok. Folytatjuk a héten nagy valószínűséggel ezt a játékot tovább. Azért van még belőle bőszen, szerintem egy a mellékküldetésekkel együtt szerintem egy ilyen 2 streamünk még valószínűleg lesz belőle. Ha a PlayStation-re rá pillantok, akkor itt azt írja a PlayStation menüje, hogy 87-es százaléknál és 46 óra játékidőnél járunk, úgyhogy hát még egy jó 4 óra biztos, hogy bele fog csattanni. Nagyon köszi, hogy voltatok, jó pihenést mindenkinek, találkozunk holnap este, egyelőre annyi van beírva, hogy lesz stream, és ez igaz is, és lesz még ebből 4 stream is, annyi baj legyen. Szóval holnap jövök, még megálmodom, hogy melyik játékkal, de várlak titeket, este találkozunk. Kellemes estét mára, jó pihenést, és holnap ugyanitt 6-kor. Sziasztok!